Sziasztok! Én úgy gondolom, hogy a mai világban nagyon jó hifistának lenni, mert brutálisan széles a választék, és viszonylag sok cégnek kell harcolni a kegyeinkért. Ebbe az ördöklő harcba érkeztek meg a kínai cégek, akik most már nem csak az olcsó eszközök piacán szeretnének nagyokat gurítani, hanem a prémium és high-end hifi termékek vonalán is. Ez persze nekünk vásárlóknak előnyös, hiszen ebben a drágább szegmensben is sokkal többet kaphatunk a pénzünkért, ahogyan ezt a Kinki Studio erősítőjéről készült videómban már láthattátok, és ami egyúttal rossz hír a kereskedőknek, mert a kínai cégek híresen nagyon kicsi árhéssel dolgoznak. A mai videómban látható Gasterd R26-os DAC és streamer kombót az Aoshide Audio küldte nekem, és ezúttal a tesztelési folyamatba két nézőmet is bevontam, akiket a Discord szerveremről Carlo és Riker néven ismerhettek, szóval a mai videó tükrözni fogja mindhármunk véleményét. A Gasterd R26-ra amúgy sokan Denafrips ölőként hivatkoznak. Nos, akkor nézzük meg, hogy mennyire állja meg a helyét ez az állítás. A DAC dizájnja a kevés dolog közé tartozik a Gasterd R26-tal kapcsolatban, ami talán megosztó lehet. Az R26 kétségkívül valamilyen akar lenni, ellenben például a Denafrips-szel, ami talán kevésbé ellentmondásos, de az meg inkább annak köszönhető, hogy alapvetően semmilyen. A készülék elég erősen hajaz egy 2000-es évekbeli set-top box kinézetére, ami talán az ezüst színű variánsnál még jobban érvényesül. Ez persze végtelenül szubjektív dolog, és egyébként nem szoktam ennek nagy jelentőséget tulajdonítani, mert a hifi végül is a hangról szól. Ellenben tisztában vagyok vele, hogy sokan vannak, akiknek ez nagyon is számít. Az előlapon egy LED-del kombinált bekapcsológombot, két OLED kijelzőt és egy tekerőtárcsát találhatunk, amelynek a közepébe egy gombot is integráltak. Ez utóbbival változtathatjuk a hangerőt, illetve a segítségével a DAC menürendszerét is elérhetjük. A hátlapon minden elképzelhető csatlakozóval rendelkezésünkre áll. Kimenetek tekintetében kapunk egy pár single-ended RCA, valamint egy pár teljesen szimmetrikus XLR kimenetet. Bemenetek tekintetében sem fukarkodtak a Gasterd tervezői. Találunk itt egy USB-C bemenetet a streamer funkciókat érintő firmware frissítéséhez, egy Ethernet csatlakozást a streamer modul hálózatra csatlakoztatásához, valamint egy USB-B és egy i4Z-S bemenetet is. Ezek mellett találjuk meg a Bluetooth antenna csatlakozóját, alatta pedig egy koaxiális digitális bemenetet. A digitális bemenetek sorát az AS-EBU, illetve az optikai digitális bemenetek zárják, valamint egy BNC csatlakozó külső óra alap csatlakoztatásához. A hátsó panel jobb oldalán találhatjuk a szabvány IEC tápcsatlakozót, amelybe egy főkapcsolót és egy biztosítéktartót is integráltak. Mivel ez az eszköz lineáris tápegységgel rendelkezik, ezért nagyon fontos, hogy beállítsátok a hálózati tápfeszültség értékét a süllyesztett kapcsolók segítségével, mielőtt csatlakoztatjátok az R26-ost a hálózathoz. Ez a DAC minden ismert formátummal elbánik, PCM esetén egészen 32 bitig és 768 kHz-ig, DSD esetén egészen DSD 512-ig. Emellett még MQA támogatást is kapunk, és ezt a formátumot a Bluetooth leszámítva minden bemenetén keresztül képes is dekódolni. Én most hirtelen nem is tudnék más ellenálláslétres DAC-ot mondani nektek, amely képes lenne MQA dekódolására is, szóval ez mindenképpen egy egyedi tulajdonsága ennek az eszköznek. Ha netán ez számít, akkor természetesen a Bluetooth modul is ismeri az összes elterjedt kodeket, beleértve az aptX, HD és az LDAC-ot is,
a többi standard kodek mellett. Ami nagyon tetszett a DAC-ban, hogy bár a DSD felvételek alapvetően halkabban szólalnak meg a legtöbb DAC-on a PCM-hez képest, hiszen a DSD a technológiából adódóan kb. 6 decibellel halkabb egy PCM felvételnél, ennek ellenére ennél a DAC-nál figyeltek a tervezők arra, hogy közel azonos hangerővel szólaljon meg mindkét formátum, így nem kell emiatt feleslegesen tekergetnünk a hangerőt. Az R26-os menüje nincs túl bonyolítva, csak a nagyon alap paraméterekben nyúlhatunk bele, ami szerintem nem is baj, mert sok modern DAC menüje annyira komplex, hogy úgy érezzük, mintha űrhajót vezetnénk, miközben áthámozzuk magunkat rajta. De mielőtt belemennénk a részletekbe, még egy dolgot kiemelnék, mégpedig azt a nagyon felhasználóbarát megoldást, ahogy az R26-ost előerősítőként vagy fix hangerejű eszközként használhatjuk. Nem kell a két funkció miatt belebonyolódnunk a menürendszerbe, egyszerűen csak feltekerjük a hangerőt 0 decibelig, majd ha még egyet kattintunk felfelé, akkor a DAC fix hangerő üzemmódra vált. Szerintem ez egy nagyon felhasználóbarát megoldás, és ezért mindenképpen jár a kredit a Gasternek. Na de nézzünk bele a főmenübe. Az összes menüpont egy képernyőn elfér, hasonlóan a Gaster X18-as DAC-jához. Az első menüpontban 3 különböző PCM aluláteresztő szűrőprofil közül választhatunk. Az R26-os aközé a kevés DAC közé tartozik, ahol hallok is különbségeket a különböző szűrőbeállítások között, és nekem egyébként a legjobban a gyári beállítással tetszett a hangja. A Fast beállítással több részletet kapunk, a Slow beállítással sokkal lágyabb lesz a hangzás, de cserébe kevesebb részletet bont ki az R26-os, szóval nekem egyértelműen a gyári mid beállítás volt a legoptimálisabb. A második menüpontban a PCM túlmintavételezést tudjuk ki- és bekapcsolni. Ha bekapcsoljuk ezt a funkciót, akkor a digitális jelünket közvetlenül az ellenállás létre kapja meg, és kikerüljük vele a véges válaszidejű interpolációs szűrőt. Nekem az R26-os egy kicsit nyersebbnek tűnt ennek a funkciónak a használatával, szóval én inkább azt preferálom, hogyha ez az úgynevezett FIR szűrő be van kapcsolva. Nagy felbontású anyagoknál amúgy szinte mindegy is volt, de a CD minőségű zenéknél kifejezetten preferáltam a túlmintavételezést. Ennek megfelelően a teszt során ez a funkció végig ki volt kapcsolva. A következő DSD Direct menüpontban is a FIR szűrőt iktathatjuk ki, de ezúttal a DSD forrást kapja meg közvetlenül az ellenállás létre, a beépített szűrőáramköröket kikerülve. Ellenben figyelembe kell vennünk a PCM NOS módhoz képest, hogy ilyenkor a hangerő nem változtatható, szóval ha a DAC-ot közvetlenül egy végfokkal használjuk, akkor óvatosan bánjunk ezzel a funkcióval, mert ilyenkor fix hangerőre vált a DAC, tehát előerősítőként az a továbbiakban nem használható. Én azt javaslom, hogy a PCM NOS és a DSD Direct funkciókat csak akkor használjuk, ha a forrás oldalon sokkal komolyabb digitális túlmintavételezésre képes a streamerünk vagy a számítógépünk, mint amit az R26-ba épített FIR szűrő nyújthat, máskülönben nem sok értelme van ezeket a funkciókat aktiválni. A következő menüpont segítségével az analóg kimeneti jelszintet egy analóg feszültségosztó segítségével 30 decibellel csökkenthetjük. Ez akkor lehet nagy segítség, ha egy nagyon bivaj erősítővel használjuk ezt a DAC-ot, és emiatt az azon található hangerő szabályzó kis elmozdulásra is túl nagyot változtat a hangerőn. A Ref Clock menüpont segítségével azt állíthatjuk be, hogy az R26-os a saját belső óráját használja-e referenciaként, vagy inkább egy külső 10 MHz-es órát. Az ezt követő menüpontban a kimenő jel fázisát invertálhatjuk.
Végül az utolsó menüpontban a kijelző fényerejét állíthatjuk be 8 lépcsőben, illetve lehetőség van arra is, hogy egy kis idő elteltével automatikusan a legalacsonyabb fényerőre váltson a kijelző. Teljesen kikapcsolni a kijelzőt ezen a dockon nem lehet. Beszéljünk egy kicsit az eszköz streamer képességeiről is. Ami jelenleg implementálva van, az az 1.8-as verziószámú Roon Bridge, az Apple AirPlay, illetve a UPnP. Megkérdeztem a gyártót arról, hogy fog-e a jövőben az R26-os Tidal Connectet, illetve Spotify Connectet támogatni. Erre azt a választ kaptam, hogy elképzelhető, hogy ezek a funkciók is bekerülnek majd az R26-osba, de ezt nem tudják garantálni. Ugye azt meg kell értenünk, hogy az R26-osba épített számítógép abszolút alkalmas lenne ezeknek a szolgáltatásoknak a futtatására is, az egész csak programozás kérdése. Viszont ezek a funkciók csak úgy kerülhetnek be ténylegesen az eszközbe, ha azt a Tidal vagy a Spotify engedélyezi. Szóval ez nem csak a Gaster-dön múlik. Mivel az R26-os Roon végpontként is működik, ezért a Tidal Roonon keresztül természetesen már most is használható. Egyébként a Gaster folyamatosan fejleszti a streamer szoftverét. Ez az eszköz november végén érkezett meg hozzám az Aoshida-tól, és azóta 2 szoftverfrissítést is kiadtak már rá. A DAC fedelét felpattintva elénk tárul a nagyon igényesen megtervezett és kivitelezett belső. 3 jól elkülöníthető és megfelelően izolált szekciót alakítottak ki az eszköz házán belül, a tápegységet, a digitális jelfeldolgozó egységet és az analóg részt. Kezdjük a tápegységgel. 2 független toroid transformátorral kezdődik, amelyeket fémkapszulák alá rejtettek az elektromágneses izoláció érdekében. Az egyik transformátor a digitális, amíg a másik az analóg áramköröket szolgálja ki. Nyilván ezt pontosan nem tudom megállapítani, de nagyon úgy tűnik, hogy a trafók szekunder tekercseinek a vezetékét közvetlenül krimpelték rá a csatlakozókra, amelyeken keresztül megtáplálják a tápegység paneljét. Ez nagyon elmés megoldás, mert spórolnak egy felesleges kötést a trafó kivezetései és a tápegység panelja között, és ugyanakkor a felesleges plusz átmeneti ellenállásokkal sem kell számolni a forrasztásos kötéseknél. Szóval, ha jól értelmezem a látottakat, akkor ez egy nagyon elegánsan kivitelezett megoldás, és ugye többször hangsúlyoztam már, hogy egy hifi cucc egyik legfontosabb komponense a tápegység. Nos, ez nem csak jónak néz ki, de még szép is a mérnöki szemnek. A transformátorok és a DAC többi egysége közé egy fémlemezt is raktak az elektromágneses izoláció további növelésének az érdekében. A hálózat felől érkező interferenciák kiszűrését több lépcsőben egymástól független feszültségstabilizátorokkal oldották meg, a pufferelést pedig Nichicon kondenzátorok garmadájával, amelyekből bőségesen pakoltak a tápegységbe, kellemesen felültervezve a szükségleteket. A belső ólalapot a Gaster saját tervezésű K2 névre hallgató ultra alacsony zajú órája szolgáltatja. Az AS-EBU bemenet még egy Murata DA101C leválasztó transformátort is kapott. Az oldalára állított panelen találhatjuk a digitális jelfeldolgozó áramköröket, köztük egy ARM Cortex A7 architektúrájú mikroprocesszorral, amely valószínűleg a streamer funkciókat látja el. Érdekesség, hogy a háttértárral nem vacakoltak sokat, egy kutya közönséges SD kártyáról fut a streamer operációs rendszere. Ezen a daughterboardon találjuk még az XMOS XU216-os digitális elfeldolgozó egységet és a Bluetooth vevőcsipjét is. A harmadik szekcióban találjuk a lényeget, a precíziós ellenállásokból felépített digitális analóg átalakítót. Engem továbbra is lenyűgöz az ilyen topológiával épített DAC-ok komplexitása. Az előbb bemutatott a digitális jelfeldolgozásért felelős kártyához hasonlóan itt is egy CPLD-vel irányítják a történéseket.
A DAC kimenetén található aluláteresztő szűrő diszkrét alkatrészekből lett megvalósítva. Az integrált megoldásokkal ellentétben itt a tervezőknek lehetőségük nyílt a végső hangzás befolyásolására, méghozzá a szubjektív meghallgatás eredményeit figyelembe véve, tehát az R26-os végső hangját gyakorlatilag fülre finomították a mérnökök. Ahogy az intróban elhangzott, az R26-os meghallgatásában 2 nézőm is részt vett. Összehasonlítási alapnak a Denafrips Venus 2 DAC-ot használtuk, ami a csatornámon az eddig bemutatott legjobb hangminőségű eszköz volt. Ezeket valós időben hallgattuk a Kinky Studio EX M1 Plus erősítőn keresztül és a Fine Audio F502-es hangsugárzóimon. A szimultán forrást a Roon szolgáltatta, amely segítségével mindegyik DAC pontosan ugyanazt a jelet kapta meg az USB bemenetére, időben tökéletesen szinkronizálva. Amikor az első néhány számot meghallgattuk, az R26-os markáns fölényt mutatott a Venus 2-vel szemben, aminek az okára hamarosan rá is jöttünk. Az R26-os olyan 2,5 decibellel hangosabb volt a Venusnál. Ez egy tökéletes példája annak a pszichoakusztikai jelenségnek, hogy a 2 eszköz közül a hangosabbat mindig jobbnak is halljuk. Itt is ez történt. Miután a hangerőket egy multiméter segítségével a lehető legközelebb igazítottuk egymáshoz, újra nekirugaszkodtunk a meghallgatásnak. Ezután természetesen már eltűnt az R26-os nyomasztó fölénye. A Gustert hangja elképesztően muzikálisan és természetesen szól. A hangja határozottan meleg és analóg, mindenféle idegesítő digitális mellékíz nélkül. Ennek ellenére nem próbál meg úgy csinálni, mintha egy csöves cuccot hallgatnánk. A prezentáció minden rezdülése őszinte és organikus. A hangja úgy tendál a meleg oldal felé, hogy közben elképesztően transzparens és gyors is. A frekvencia spektrum mindkét oldalán megfelelő részletességgel, fárasztó ripacskodás nélkül dolgozik. A mélyei gyorsak, rétegezettek és precízek. A közép és magas hangok kellő realizmussal, mindenféle digitális csillogás nélkül szólalnak meg. A Guster R26-os nem akar lenyűgözni benneteket túlszaturált basszusokkal vagy bántóan előtérbe tolt magas hangokkal, szimplán csak őszintén megmutatja nektek azt a felvételt, amit éppen hallgattok vele. A színpad mérete és a hangszerek térbeli elhelyezése is példaértékű, de talán a színpad mélysége egy lehelletnyivel kisebb a Denafrips Venus 2-höz képest, de mindenképpen nüanszokról beszélünk. A 2 DAC nagyon hasonló teljesítményt nyújt, és igazából szinte egyformának tekinthetnénk a 2 eszközt, ellenben van egy könnyen észlelhető különbség a 2 között. Ez pedig az, hogy a Venushoz képest az R26-os alul egy kissé vaskosabb, ami kiterjed egészen a középtartomány aljáig. Nem nevezném ezt mély hangkiemelésnek, és a DAC linearitását bemutató grafikonokon sem látszik semmi trükközés, hanem inkább csak egy kicsit több réteget és részletet kapunk az R26 esetén a mély tartomány tekintetében. Ez egyébként nagyon jól áll a modern zenei stílusoknak, és ennek megfelelően igazi stadionkoncert hangulatot tud varázsolni az R26-os a nappalinkba, amíg a Denafrips kimértebb mélytartománya és kissé mélyebb színpada inkább a jazz vagy klasszikus zenéknek áll jobban. A 2 DAC között alapvetően minimális differenciák vannak, ami egyébként azért rossz hír a Venusnak, mert hát mégiscsak 2-szer annyiba kerül, mint az R26-os, úgy, hogy az R26-os több funkcióval is rendelkezik. Én azt azért nem gondolnám, hogy az R26-ost egyértelműen kikiálthatjuk Denafrips ölőnek, mert ha csak a nyers hangminőséget nézzük, akkor szerintem preferencia kérdése is az, hogy ki melyiket választja, de az is igaz, hogy ha az árérték viszonylatában vizsgáljuk ezt a kérdést, akkor bizony a Venus mellől egyre jobban elfogynak az érvek. Azért vannak olyan dolgok is, amik nem tetszettek ezzel a DAC-kal kapcsolatban. Szerencsére egyik sem a hangminőséggel van összefüggésben. Kezdjük a bekapcsoló gombbal. Egy kicsit elüt a kinézete az előalap többi részétől. Szerencsésebb lett volna egy matt fekete gombot választani, illetve az ezüst színű R26-os esetén pedig egy matt ezüst verziót, mert itt talán egy kicsit
eklektikus az előlap miatta. De nem is ez a legnagyobb gondom a gombbal, hanem a világítása. Nem teljesen értem, milyen indítatásból gondolták úgy a tervezők, hogy a kikapcsolt állapotot villogással kell jelezni. Mivel nekem a DAC a tévé alatti rekben helyezkedik el, így nagyon idegesítő a perifériás látómezőmben a folyamatos fehér villogás. Ezt persze gyorsan orvosoltam azzal, hogy amikor felnyitottam a DAC-ot, lehúztam a világítás vezetékét a kapcsolóról. Az igaz, hogy így bekapcsolva sem világít, de az kisebb probléma, mint az, hogy kikapcsolva villog. A többi kritikám is alapvetően a felhasználói interfésszel kapcsolatos. Ez persze részben az én hibám is, mert viszonylag vastagok az ujjaim, de néha, amikor a tárcsa közepén található gombot megnyomom, azzal együtt a tárcsa is elfordul. Aztán van ugye két jó felbontású és kontrasztos OLED kijelzőnk is. Elképzelni nem tudom, miért kellett egy képernyőre rázsúfolni az összes elérhető menüpontot, olyan kicsi betűkkel, ami 30 cm távolságból is alig olvasható, nemhogy több méter távolságból. Végül itt van a távirányító is, amely méltatlanul olcsó műanyagból készült a DAC árához és képességeihez képest, bár ez utóbbit meg tudom bocsájtani, amennyiben a pénz a csicsás távirányító helyett a halminőségbe lett beletolva. A Gaster R26-os a videó készítésének az időpontjában $1650 kapható az Aoshida Audio oldalán, de ennek a márkának egyébként van Magyarországon is hivatalos forgalmazója. Nem sok olyan hifi termék van, amelyet vakon és meghallgatás nélkül mernék bárkinek ajánlani, de a Gaster R26-os egy ilyen termék. Elképesztően jó hangja van az árát tekintve. Ha a streamer funkciók egy kicsit teljesebbek lennének, akkor szerintem brutálisan letarolná ezzel az árazással a piacot. A kritika, amit meg tudok vele szemben fogalmazni, kizárólag szubjektív elemeket tartalmaz, és ami így szól, annak szerintem sok mindent meg lehet bocsájtani. Amennyiben ebben az árszegmensben keresel a DAC-ot, akkor szerintem nincs ezen sok gondolkodni való, ennél csak bonyolultabb döntéseket lehet hozni az életben. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. A kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.